Sziasztok! Üdvözlök a csatornámon benneteket. Nagyon örülök, hogy itt vagytok, de tényleg ennyire nagy a homály. Feloltom a villanyt, mert tényleg nagyon gáz van itt. Na, most már szuper. Na, most már láttok is. Nem csak hallotok. Na, szóval üdvözlök benneteket a csatornámon. Hát úgymond a mai kis videóban úgymond egy akváriumot fogok átalakítani. Volt nekem egy régi 60 liters akvárium, most, ott látható, és úgy döntöttem, hogy a 60 literből csinálok egy 30 literest, és ezt a folyamatot azt megosztom veletek. Hát hozzá kell tenni, hogy van egy nagyobb technősöm is, már róla nem mutatom meg, most szóval, hogy itt van valahol, itt, ó, az ő, igen. És hogy elfoglalja a helyet, elég kis lakásban lakunk, majdnem 80 négyzetméter, na ez lényegtelen, szóval csak annyit akarok mondani, nincs hely. És sajnáltam a halakat, mert amit vettünk, drága kis teknősöm mindent így a leszkaput megette az egészet. Úgy gondoltam, hogy a szép halakért kár, meg a pénzért is. És úgy gondoltam, hogy a halak miatt 60 literesből csinálok egy 30 literes, hogy elférjen. Van egy ilyen kisebb, ilyen 20-30 cm-es helyem, és oda fogom majd elhelyezni. Na, szóval ennyit erről, röviden, tömören. És akkor kezdődjön a videó, remélem tetszeni fog. Jó szórakozást! Sziasztok! Na szóval itt van a kis szerszám, amivel csináltam, és itt vannak a lapjai a már szétszerett akváriumnak. Ezek így álltak. Szép, mint az oldalát, nem tudom mutatni, a szikével elvágtam, itt megtakarítottam a széleit. Szépen le kell takarítani, zsírmentesíteni kell, és majd konkrétan a vágásról mutatok videót, meg hogy hogy állítom majd össze az új akváriumot. A lényeg az, hogy ezt az akvárium oldalát, ezt a üveglapot, vigyázzunk, itt megfelelő részen itt elvágom, így, ketté töröm, és szépen összeragasztom utána, de ezt majd fogjátok látni is majd. Videó. Következő művelet, le kell takarítani az akvárium oldalát, az üveglapot. Ezzel a rongyal megtakarítjuk, és ebből 15 centit kell majd levágni, azt lemérjük, és akkor remélhetőleg sikerülni fog ebben az üvegvágóval elvágnom. Na szóval, ilyen fűsztol és vonalzó segítségével bemérem a 15 centit, a 15, és itt a 0, bejelöljük, álljatok itt is, így, és akkor most következik, ami még nem volt, én is vagyok nagy üvegvágó. Szóval itt az egyik jelzés. És itt a másik. Most következik a vágás. Kicsit mellette. És nézzük. Vigyázni kell, hogy nehogy elmozduljon, nem olyan egyszerű. Eddig jó. Eddig jó. Na szóval. És most figyeljetek. Most jön, ami még nem volt. Meg volt a vágás, karcolás, és most elpróbálom törni. Lehet ez. De nem akar sikerülni. Akkor mire az asztal szélére. Hát.
Hát, látom, hogy itt nem stimmel valami. Itt a végén nem ért hozzá. Egy kis javítás kell. Egy kis javítás. Nem akarom, hogy tönkre menjen az egész. Jaj, félek tőle. Jó. Na szóval. És lásd csodát, sikerült. Látjátok, srácok, ennyi az egész. Bekarcoljátok. Hirtelen mozdulat az asztal sarkán. És el van vágva, így fogok eljárni a több lappon is. Na, itt vagyok újra. És most bejelöltem megint a 15 centit, és most az oldalát kell elvágnom. Remélem ugyanolyan sikerrel, mint az előzőekben láttátok. Egy határozott mozdulattal bevágom a megfelelő helyen. Reméljük nem mozdul el. Ez már az oldala lesz. Hívnak. Erősen rá kell nyomni. És úgy látom, ellenőrizzük, sikerült, és egy hirtelen mozdulattal eltörjük. És meg is van. Ugyanígy járok el a következő oldalával is, de ezt már nem mutatom meg. Látjátok, szépen eltör, kicsit megcsiszolom majd, és utána összeragasztom, amit persze majd mutatok. Na, leszisztítottam az üvegeket, és most következik a ragasztás. Ehhez hoztam egy ilyen szilikont, és én úgy csinálom meg, hogy már használt, nem úgy. Megfogom a fóliát, és ezt így lecsavarozom, és így nem fog beszáradni. Vagyis remélhetőleg. Na, kezdődjön akkor a ragasztás. Remélem látni fogjátok. Szilikonnal behúzom a ablaküvegnek az oldalát. Vízpróba következik, és jöhetnek a halak. Rakunk vele egy kis dekorációt, és meg fogjátok látni a végeredményt. 24 óra múlva jelentkezem. És úgy láttam jónak, hogy inkább ilyen kis primatszorítóval is az oldalait összefogatom. Fő a biztonság. És mint látjátok, két oldalt megfogadtam. Nehogy szétessenek, és így biztonságos amúgy, hogy ti is csináljátok, amikor inkább ezt választjátok, ezt a megoldást. Elég így sokkal masszívabb lesz. Szóval ennyi az egész. 24 órát állni hagyjátok. Vízpróba, kis dekoráció, és jönnek a halak. 60 literesből 30 literes akvárium. Megnézzük az akvárium vízpróbát, hogy működik-e, és nem működik, hogy nem engedi a vizet. Ki, hogy nem engedi a vizet, szóval akkor ezt elengedem, és ha véletlenül engedi, akkor még ragasztóval adunk neki. De úgy látom, hogy elég száraz. És ha jó... Érkezett az idő, hogy berendezzem az akváriumot. Ilyen kis köveket már beleraktam. Szépen elrendezem. Hát úgy döntöttem, hogy ide rakom a lényegében a nappali
nappali ablakjába párkányra, az elég erős masszív, úgyhogy el fogja bírni ezt a kis 30 kilóm akváriumot. Most megyek majd a üzletbe és veszek növényeket, majd azt is megmutatom, azokat beültetem, és akkor tudom én 3-4 nap múlva majd megveszem halakat is, amit majd fognak látni. Eleven szülőket gondoltam, ilyen rupit, szivárványhalakat, meg hasonló kis harcsákat. Úgyhogy én szerintem itt jó hajuk lesz, kapnak elég fényt is. Hát nem tudom, majd meglátom, hogy mi lesz, hogy érzik magukat, nem akkor majd arrébb kapnak majd szűrőt is, vízmelegítőt is. Úgyhogy jónak kell lenni. Itt van mellette közvetlenül a kis teknős. Hello! Kis teknősöm, ez 2 éves huszárteknős, neki egy ilyen 120 literes akvárium van. Úgyhogy itt lesz közvetlen közelében másik akvárium, hogy kis halak lesznek. Megszerettem a halakat, de az volt a baj, hogy vettem ide kis halacskákat, de hát a teknős hobbiból szépen levadászta őket. Úgyhogy most nincsen egy-kettő maradt csak életben. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy építek a halaknak egy másik kis akváriumot. Legyenek ők is. Ez egy szép díszre lesz majd a szobának. Egyelőre említettem, elmentem egy üzletbe és megvettem a, úgymond a növényeket a kis akváriumomban. Hát a latin nevét ne kérdezzétek, mert nem tudom. Megmondom őszintén, nem is érdekel. Hát így itt szemre vettem, nem is tudom hányat, 1, 2, 3, 4, 5, 6 darab növénykét, nem volt olyan drága, 15 euró volt. És 15 euró fények miatt, mert itt van az ablakban is most reggel van, de mint láthatjátok, itt vannak a növények, amit beültettem, csináltak nekik táptalajt ilyen kis kavicsokból, szépen egyesével beraktam, most ezt próbálom betenni a helyére vissza, ezt a növénykét, nem tudom. Hát itt állítólag azt mondták, hogy sok fény kell neki, hát úgy gondoltam, hogy itt az ablakban kap elég fényt, mert máshol nem is nagyon van a hely a teknős miatt. De úgyhogy most már felengedtem vízzel, mint látható, növények is benne vannak. Én szerintem ezt akárki meg tudja otthon csinálni. Úgy, csepegtetjük. És most 3-4 napot állni kell. Ami még szerelek be, még rakok be majd vízmelegítőt, még levegőszűrőt, vagyis vízszűrőt, és azt is megmutatom, és persze, amikor a halakat majd belerakom. És akkor ezzel is kész lesz egy videó, és remélem, hogy kedvet csináltam nektek ezzel kis videóval. Neki lehet bátran kezdeni, nem nagy ördöngőség. Úgyhogy kis kézügyességgel ti is meg tudjátok csinálni, és a halacskák látványa az én szerintem mindenben kárpótol majd benne. Megvettem a halakat, mindjárt mutatom nektek. Öt darab kis. Tudtam a nevét pedig, de most nem tudom, majd később megmondom nektek. Kis piros halacska. Pedig tudtam a nevét, mindegy. Kis. 5 darab kis neonhal, úgyhogy bele kell rakni az akváriumba, hogy ne kapjanak sokkot, hogy a víz egyforma. Egyforma hőfoka legyen. És itt van, még vettem ilyen kis 3 darab kis pici kis harcsát, de most még nem nagyon lehet látni, de higgyétek el, hogy van. Szóval, ja, még be van gépesítve is. Raktam ide egy kis vízszűrőt. Mint látható, de elé raktam egy ilyen kis dekovír követ, kőfalat, amit én csináltam, ilyen ragasztóval összeraktam ilyen köveket, a növények, és itt a vízfűtő is, ez 50 wattos. Nem sokára kész van a projekt, legközelebb, amikor újra bejelentkezem, akkor már a halak halljuk muszkálnak, és mondjuk az egy ilyen 2 óra múlva lesz. Úgyhogy, sziasztok! Sziasztok, elérkeztünk az utolsó fázishoz. Mint látható, a halacskákat kell kivenni a zacsiból. Ki kell halásznom. Ez elég érdekes lesz. Ezek a halakat... Ja, megvan! Várjál! Itt vannak benne. Hát nem valami mozgékonyok.
Az úgy látom sikerült. Jaj, de ügyi vagyok. Na, várjál, megvan? Még egy van benne. Ezt a legnehezebb elkapni mindig a legutolsót. Jó. Úgyhogy már a... Hát, kíváncsi vagyok, hogy mozognak. Hogy nézzük. Le vannak lassulva a jószágok. Lehet, hogy hideg a víz. Sikerült befejezni, beleraktam az összes halat a mini akvárium, mint látható. Úgy látszik, hogy megkedvelték a helyet. Van benne három pici harcsa. Ahogy a növényekkel, hogy vettem az üzletben, két potyautas is megjelent, úgyhogy két csiga, mint ahogy látjátok, itt megy az egyik. Ott van az ujjunk, úgy megy, mint a vadállat. Én szerintem ez Somaero képzeli magát. Eddig nem vettem észre, úgyhogy most beindultak. Ő az egyik. A másik meg itt van fönt valahol. Na, szóban, mint láthatjátok, eléggé algás, és ez egy két napja volt kitakarítva. Ide csináltam, átraktam a teknőstől, amit láthattátok, itt volt a tetején ez a saját kezűleg készült kis régi kis fákból készült kis világítás, lámpa, úgy mondjuk működik is. Beraktam egy ilyen kis ledcsíkot, 12 volt, 220, meg van oldva. Azt mondom, most nem ez a lényeg, nem ezt akarom mutatni, hanem itt hátul ide raktam egy ilyen alumínium kis, nem is tudom micsodát, ilyen hővisszaverő kis fóliát. Most nem a hőt kell visszavernie, hanem lényegében a napfényt. Mert nagyon sokat kapott, és az algák miatt nem tudnak a halak szépen növekedni. Meg hát nem is esztétikus. Na, szóval most így néz ki a kis akváriumom. Hát nem tökéletes, de nekem tetszik. És úgy látszik a haloknak is, mert mint láthatom, nagyon, nagyon virgoncak a drágáim. Szóval ennyi lett volna még egyszer. Kösz, hogy itt voltál. Sziasztok!